És hát megérkeztünk a negyedik alkalomra, a negyedik alkalom az pedig a stabilitás rajza, és akkor bele is fogunk. Még egyszer üdvözlök mindenkit, aki most érkezett, üdvözöllek. Vágjunk bele, hogy mit jelent az, hogy stabilitás rajza, mit jelent egyáltalán az, hogy stabilitás, kinek mit hoz ez fel, és hogyan lehet erre egy támogató rajzot rajzolni. Az első kérdésem, hogyan érkeztél ma? Mi az, ami benned zajlik? Próbáld így átgondolni, milyen volt a napod, mi az, ami most foglalkoztat, legyen az munka, magánélet, család, vagy egyéb dolgok, vagy valami új kipróbálása, vagy már nagyon izgatott vagy, hogy mikor kezdünk rajzolni, mikor hagyom már abba, hogy beszélek, és kezdjük a félperces rajzot. Gondold át, egy picit elcsendesedünk, hogyan érkeztél a mai napra, mi az, ami benned zajlik. És hogyha ez megvan, akkor megyünk tovább. És hát nézzük, mi az, hogy stabilitás, kinek mit jelent. Ugye általában az, hogy stabilan állunk, stabil a környezetünk, stabil a helyzetünk. Nagyon szeretjük ezt a szót, nagyon sokan vágyunk arra, hogy stabilan éljünk, és meglegyen az a kis stabilitás, amire mindig is vágyunk. Ez addig jó, még kényelmes, de amikor már működnie kell, vagy mozognia kell, akkor már úgyis bennünk lesz majd az áramlás, vagy az a tűz, amiről régebben is volt szó, amivel megindítjuk azt a változást, amit szeretnénk. De hogyha megnézzük, hogy stabilitás, az egy olyan biztonságérzet, ami körülvesz, ami megtart, egy földelés, két lábon járunk a földön, szoktam mondani, egyensúlyban vagyunk, és az nagyon jó, mert a fraktálrajznak egyik fő célja az, hogy egyensúlyba hozzuk a rajzunkat, egyensúlyba hozzuk az életünket, harmóniát teremtsünk a rajzlapon, ezáltal harmóniát teremtsünk az életünkben is. Ugye a stabilitás az nem feltétlen mozdulatlanság, hanem lassabb mozgást, lassabb áramlást is tud jelenteni. Ez azt jelenti, hogy belülről minden rendben van, ott vagyunk, jelen vagyunk, és ez nagyon fontos. Nagyon jó érzés az, mikor stabilnak érezzük magunkat, és stabilitás van az életünkben. Ha épp most nincs, akkor lehet erre törekedni, megnézni azt, hogy mi az, ami gátol, és afelé haladni. Ugye a stabilitás kapcsolódik még akár a gyökércsakrához is, az is a földelést és az itt és a most a biztonságot, a fizikai testet jelenti. A gyökércsakrának a kulcs szava az, hogy én vagyok, ezt is összefüggésbe lehet hozni ugye a stabilitással. Az, hogyha megvan ez a belső oszlop, és már tapasztaltuk azt, hogy mikor érezzük stabilnak magunkat, és hogyha valami kibillent, akkor vissza tudunk nyúlni hozzá, vissza tudunk menni abban az állapotban, vagy legalább megközelíteni, hogy mi is az, ami minket biztonságban és stabilitásban tud tartani, és amikor kibillenünk, akkor viszont azért jó az önismeret, akkor pontosan tudjuk, hogy mit kell tenni, hogy visszamenjünk abba az állapotba, ha arra vágyunk. Ugye, ha a stabilitásban ott a rend, ott a struktúra, az a környezet, ami megtart bennünket, ami körülvesz, és azt mondja, hogy igenis jó helyen vagyunk. És hát itt van a türelem, a bizalom, nem kell sietni, jól vagyunk, jók vagyunk most, ugye nem a mozdulatlanság, hanem inkább a kicsit a lelassulás a cél, az, hogy megérkezzünk abba az állapotba, ami minket stabilan tart. A fraktál rajzolás mostani alkalommal szintén 30 másodpercig fog tartani, tehát a fehér lapon egy A4-eset, hogyha összehajtunk, A5-ös lapot kapunk, erre fekete tollal 30 másodpercig csukott szemmel rajzolunk különböző vonalakat. Próbáld elképzelni azt, hogy a stabilitás neked milyen vonal. Vegyesen egyenes és hullámos vonal, vagy pedig csak ívelt vonal, vagy csak egyenes vonal, kinek mit jelent azt, hogy stabilan állunk. Ugye lehet kombinálni az ívelt és az egyenes vonalat, az azért is jó, mert a női-férfi egyensúly szintén valamilyen módon belekerül, és az is egy stabilitást jelent, hogyha mindkét részünk jól van. És amikor megrajzoltuk a 30 másodperc alatt a rajzunkat, akkor a kezdeti és a végpontot összekötjük, és amikor ez megvan, utána pedig kiszínezzük. A lényeg az az, hogy közben, mikor rajzolsz, akkor figyeld, hogy mit érzel, mire gondolsz, mi az, ami foglalkoztat, érezd a vonalakat, érezd az áramlást, érezd azt, hogy most, ha rajzolsz, akkor mit jelent neked az, hogy stabilitás, és próbáld azt megjeleníteni a papíron.
A színezés. Színezés ugye, mint említettem, kétféle módon történhet. Az egyik az, amikor intuitíven választod a színeket, arra bízod, hogy majd az energia megmondja, hogy milyen szín jelenti neked most a stabilitást, mire van szükséged, vagy a másik, hogy pontosan tudod, hogy milyen színeket szeretnél használni, és azokat a színeket veszed elő árnyalatokkal, vagy minden mezőt más színnel. Ez már a ti kreativitásatok mutatványa, vagy az, hogy ki mennyire szereti a színeket használni, és hogyan ez rajtatok áll. Ugye dolgozhatunk egy színnel, több színnel, de ahogy látom, egyre inkább a több színű rajzok a dominánsak, ami nagyon jó, mert minél több szín van benne, annyival több élethelyzetben úgymond jelen tud lenni. Még egy picit a színekről annyit, hogy ugye a stabilitást, hogyha megnézzük, hogy földön járunk, hogy leföldelünk, a lassúság, a biztonság, amit jelent. Itt a barna, ugye az a földelés, a föld színeit lehet használni, barna és az árnyalatait. A kisebb mezőkbe lehet ugye a sötétebb színeket, a nagyobb mezőkbe a világosabb árnyalatokat tenni. Aztán a gyökércsakrának ott a bordó, a vörös színe, azt is bele lehet kicsit illeszteni a barna mellé. Ugye a stabilitás az a olajzöld, türkízzöld, türkízkék, a biztonság, ott van a kék, ezeket mind lehet használni, mind lehet vegyíteni. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen rajz születik ezekből a színekből, hogyha szeretnéd ezt használni. Ha nem ezt, akkor teljesen rád van bízva, hogy mely azok a színek, amiket most választasz. És amikor megvagy a rajzolással, amikor közösen megrajzoljuk, akkor elbúcsúzom, ki lehet színezni, amelyik színezési formát szeretnéd, utána pedig nézd meg a rajzot, és gondold át, hogy a stabilitás neked mit jelent. Milyen érzés most, milyen érzés volt, amikor találkoztunk az óra elején, mik kavarogtak benned, és mi van most benned, amikor rajzoltál egyet. Van-e valami változás, jött-e valami elő, hogy mi az, amire vágysz a stabilitáson belül, vagy mi az, ami hiányzik, vagy mi az, ami megvan, és ami megvan, azért viszont nagyon hálásak lehetünk, hogy itt és most a jelenben stabilnak érezzük magunkat, és rend van körülöttünk, és próbáljuk megőrizni ezt az állapotot, ami nagyon-nagyon jó érzés. És természetesen egy pár szót arról, hogy mit is csinálunk, mivel is foglalkozunk. Az, hogy fraktált rajzolunk, nagyon sokféle módja és lehetőség van, nagyon sokféle tanfolyamot tartunk. Az egyik az a jelenlét vonala, ott megtanuljuk azt, hogy milyen is jelen lenni, milyen az, mikor a vonalhúzás közben egy kicsit elkalandozik a gondolatunk, mi születik akkor. Itt megtanuljuk még pluszban az elemeknek a különböző elem, tehát a hullám, a négyzetes hullám, a spirál, a dupla huroknak a jelentését, hogy miben tud azt támogatni, és későbbiekben akár azt is bele tudjátok tenni egy-egy rajzba, ezeknek a jelentése vagy a szimbolikáját, azzal már is még jobban meg tudtad támogatni azt a területet, amin épp dolgozol. Koncentráció, jelenlét 12 rajzon keresztül, ez egy fantasztikus lehetőség arra, hogy megismerd a fraktálrajzolást és haladja a kitűzött cél felé az utadon. A másik hasonló, könnyedebb tanfolyam az a művészi vonalak, ugye a művészi rajzokat, azokat egész évben lehet rajzolni, akár minden nap. Többféle módja van, többféle irányzata van, ebből mutatunk be egy csokoravalót, és természetesen utána már rajtad múlik, hogy miket rajzolsz, hogyan rajzolsz, és melyik technikát alkalmazod, vagy melyiket vegyíted, és hogyan hozod ki a csukott szemmel rajzolásból a legjobbat. Ugye a jelenlét vonala, mint említettem, az 12 rajzból, azt évente egyszer érdemes, és ugyanúgy a tudatosság vonalát szintén csak egyszer érdemes megrajzolni, vagy egyszer lehet megrajzolni egy évben, mivel a tudatosság vonala 21 rajzból áll. A 21 rajz megrajzolása az körülbelül 1 és 3 hónap közötti időszakra tehető. Van, aki 1 hónap alatt, van, aki 3, van, akinek 4-5 hónap alatt sikerül ezt elvégezni. És amikor ezen a folyamaton végigmegyünk, ez egy komolyabb önismereti folyamat, amikor különböző érzések jönnek fel, amikor a lapra rajzolunk, különböző dolgokkal szembesülünk, hogy az, ami zavar a papíron, amikor rajzolok, az a forma, az a szín, az egyenes vonal, vagy az ívelt vonal, vagy a jobb kézzel, vagy a bal kézzel való rajzolás. És ezek, amik följönnek a rajzolás során, ez, hogyha megnézzük, ez általában ott van jelen az életünkben is,
ugyanazok a dolgok zavarnak az életben, ugyanazzal vagyunk elégedetlen, az elégedetlenség önmagunkkal szemben akár a lapon is megjelenik, tehát egy nagyon érdekes folyamat, hogy mi zajlik a papíron, mi zajlik bennem, és hogyan tudok ezen javítani, hogyha szükséges, hogyha szeretnék változtatni és más eredményeket elérni, akkor mit kell ennek érdekébe tennem. Persze emellett minden fraktálrajzolásnak az a célja, hogy relaxáció, vagy kikapcsolódás, vagy meditatív állapotba, hogy kicsit lenyugodjunk, kicsit kikapcsolódjunk, önmagunkkal foglalkozzunk, és meglegyen a kis időnk, akár napi szinten is valamennyit lehet rajzolni, és már is szebbé tehetjük a napunkat. Minden év elején van a cél, tanfolyamunk, ahol megnézzük azt, hogy mik is a céljaink, és hogyan lehet arra kicsit másként nézni, hogyan tudjuk azt elérni, és hogyan tudunk ennek érdekében még egyet rajzolni is, hogy amikor a rajzra ránézünk, akkor eszünkbe jusson, hogy mit is szeretnénk ebben az évben elérni. És természetesen, hogyha ezek után beleszeretsz, akkor ott a változás vonala, ez még komplexebb, tehát ennek egyetlen feltétele van a tudatosság vonala, hogyha azt elvégezted, akkor erre is lehet jelentkezni, mert itt még bonyolultabb, még összetettebb elemeket rajzolunk, még különböző vonalakat teszünk bele, még apróbb mezőket kell kiszínezni, és ez egy még mélyebb utazás. Tehát a tudatosság vonalával kezdjük megérezni azt, hogy mi is az, hogy fraktálrajzolás, kezdjük azt, hogy megismerjük még jobban önmagunkat, és akkor utána a változás vonalával pedig még mélyebbre nézünk, és elindítjuk azt a változást, amit szeretnénk. Ez is 21 rajzból áll, ez inkább a 4-5 hónap, mire végigérünk egy cikluson, mivel bonyolult, összetett, több időt igényel egy-egy rajz elkészítése, ezért hosszabb periódusra lehet számítani. És természetesen, hogyha annyira megtetszett az egyik vagy a másik tanfolyam, hogy úgy érzed, hogy ezt te a szakmádba tudnád használni, legyen az a gyerekekkel való foglalkozás, vagy az idősekkel való foglalkozás, vagy akár a felnőttekkel való foglalkozás érdekel, akkor lehet az oktatói képzéseinkre is jelentkezni. Több oktatónk már dolgozik ebben a úgymond szakmában, vagy ezen a téren. Nagyon-nagyon szép eredmények vannak, nagyon szép a visszajelzés, hogy milyen eredményeket értek el a gyerekekkel, milyen eredményeket értek el az idősekkel. A felnőttekkel való foglalkozásban nekem van a legnagyobb tapasztalatom. Én is azt mondhatom, hogy fantasztikus az elmúlt 2 évben a visszajelzés. Az, hogy milyen úton jár, vagy jár be a 21 rajz alatt egy-egy rajzolónk, egy-egy fraktálszerelmese, az, hogy későbbiekben miben változik meg az élete, vagy úgy érzi még, hogy nem változik, de ott háttérben motoszkál az energia. Biztos vagyok benne, hogy a rajzok után a harmónia, az egyensúly és a kiteljesedés az valamilyen módon el fog indulni az életünkben is. Úgyhogy várunk benneteket az oktatói képzésen is. Ennyi volt az elméleti rész. Most mindenki gondolja át még egyszer, hogy mit jelent számára azt, hogy stabilitás. Mi az, ami neki stabil jelent, biztosít, vagy mi az az érzés, mi az az energia, amiben jól érzi magát, vagy hogyan szeretné ezt elérni, ha most éppen kibillent állapotban van. Arra is rá lehet nézni, hogy miért. Legtöbbször tudjuk, vagy ránézünk, vagy nem, de azért tudjuk azt, hogy mi az, ami kizökkent bennünket. Legyen ez egy olyan eszköz, amivel vissza tudunk lépni abba a stabil állapotba, lelki állapotba, hogy igenis képesek vagyunk 2 lábbal a földön lenni, emellett természetesen álmodozni, de az, hogy megteremtsük magunknak azt a biztonságérzetet, amire szükségünk van. És akkor vegyétek elő a lapot, vedd elő a fehér lapot, a fekete tollat, tehát A5-ös lapra rajzolunk 30 másodpercig. A lábunkat letesszük a földre, nem keresztezünk a szék alatt, nem keresztezzük a lábunkat, hagyjuk, hogy az energia áramoljon rajtunk, keresztül szépen lecsendesedünk, veszünk egy pár mély lélegzetet, ide kerülünk a jelenbe, és akkor az órát elindultam, 30 másodpercig a lap közepéről indulunk, rajzolj a tetszőleges gyorsasággal, ami neked most biztonságot, stabilitást jelent abban a gyorsaságban, és jelezni fogom, amikor letelik a 30 másodperc. Az óra indul most.
az óra lejárt, kössétek össze a kezdeti és a végpontot. Amikor összekötötted a kezdeti és a végpontot, gondold át, hogy hogyan szeretnéd kiszínezni. Tudatosan választasz olyan színeket, ami neked most a stabilitást jelenti, vagy amiket elmondtam, vagy pedig intuitíven, csukott szemmel választod a színeket, és megnézed, hogy mit hoz ez a fajta játék számodra. Várunk benneteket a tanfolyamokon, a konferencián, a lélekvonal.hu weboldalon minden információt meg lehet találni, és lehet a tanfolyamok, amelyik hív, lehet jelentkezni, és akkor találkozunk hamarosan ismét. Kövessetek bennünket a Facebook oldalon, a csoportba fel lehet tölteni a rajzot, amit rajzoltál, és élvezétek ezt a kis lehetőséget, hogy lehet rajzolni, hogy lehet gondolkodni, hogy egyre jobban megismered magadat, és az, hogy alkothatsz, mert az alkotás az mindig jó érzés. Csodás délutánt, estét, vagy nappalt, és minden napokat kívánok. Szia! Sziasztok!